Most, hogy vége az estének, van még lufi. Holnap már nem volt. Most tényleg. Hát ilyenkor még mindig ugyanolyan hangom. Egy fél lufit pikászik. Igen, majd Gergő, ugye? Gergő? Balázs. De ebből kurvára nem jön. Balázsral együtt gondoltuk, hogy együtt beszélünk ilyen magas hangon, de neki nem sikerült annyira, hogy ez a művelet, ahogy kiszívja a levegőt, hogy igazi rendes hangja legyen konkrétan. Úgyhogy egyedüli one-man show-t produkálunk itt éppen, magyarul, csókolom. Mert ezt valaki megcsomózta. Nem, harap ki. Persze, nem ott, itt a szélénél harap ki. Nem ott, a szélénél itt valahol, ahol minden itt a nyakán. Kicsit, egy kis levegő, úgy most is úgy nagy levegő. A gyanúsabb közepesnél? Közepesnél még annál is gyanúsabb. Nem most nem, de. Alakul. Még egy nagyobb szikra. Na mondja valamit. Üzenj az otthoniaknak valamit. A Mucos Fanklubnak valamit. Na, mehet. Nem lopták az oroszok a tankot, benne volt a kombinált fogó. Hey, basz meg! Én is gondoltam, hogy valamit mondok még el. Hozd vissza, kombinált fogó. Mire is gondoltak? Én nem is tudtam így hirtelen követni ezt a szép dalt. De ugye... Nem figyelek eléggé, ugye, mert nem igaz, hát nem igaz, hogy mit művelnek már mindig. Hál' Istenem.